Sziasztok! Az idei második projektem a tubeless alakítás után az a hajtás és váltás, úgymond budget GRX-esítése lett. Nos, az alapkoncepció az lett volna, hogy a Tiagra 4700-as 50-es nagylánctányérral rendelkező hajtásomat leszerettem volna cserélni egy kisebbre, és meg szerettem volna nézni, hogy milyen egy kisebb áttétel. Ugye a GRX-es hajtások már alapvetően ilyen kisebb, ilyen 46-30-as körüli, vagy 47-30-as körüli áttétellel, vagy első lánctányér felosztással jönnek. Úgyhogy én is valami ilyesmit szerettem volna, és lett volna amúgy a Tiagra hajtáshoz egy kisebb lánctányér kombó, talán egy 30-48-as vagy valami hasonló. Annak a beszerzése az eléggé körülményes volt, illetve elég értelmetlen szállítási időket mondtak mindenhol. Úgy alakult, hogy Gábor barátomnak az új bringájáról éppen bontott egy ilyen Provil 46-30-as hajtást, és én ezt egyből meg is vásároltam tőle. Ez egy szinte 0 kilométeres hajtás, alig ment vele pár kilométert, és úgy gondoltam, hogy ez próbából tökéletesen meg fog felelni. Ezek a hajtókarok ugyanakkor már más láncvonallal rendelkeznek, mint a Tiagra 4700-as, és ez azt eredményezte, hogy szükségessé vált egy első váltónak is a beszerzése, és úgy gondoltam, hogy ha már itt járunk, és az első váltót is lecserélem GRX-re, akkor már egy hátsó váltót is beledobok úgymond a kosárba, és akkor egyből legyen egy ilyen GRX-es hajtás, illetve váltásrendszer, és akkor meg fogjuk nézni, hogy ezek mit is tudnak, hogy viszonyul egy Tiagra 4700-as ehhez a GRX 400-as váltáshoz, illetve megnézzük, hogy a régi hajtókar és e között az új hajtókar között milyen különbségek vannak. Nos, az első legszembetűnőbb különbség a Tiagra 4700 és a Provil hajtás között ugye a felületkezelése. Ez ezt a grafit szürke felületkezelést kapta meg, én ezt nagyon szerettem, de ezzel a feketével is ugyanúgy el leszek, nem ezt fogom nézegetni. És ugye ez egy 50-34-es hajtás, ez pedig egy 46-30-as áttétel. Ez számomra azért tűnt megoldásnak, ugyanis én jobban szeretek a hegyekben tekerni, és már sajnos én sem leszek fiatalabb, meg sokkal erősebb, és úgy gondoltam, hogy kipróbálnék egy ilyen kicsit pörgősebb áttételt, úgyhogy ezért választottam ezt a kisebb lánctányérral rendelkező hajtásrendszert. A Provil hasonló csapágyakkal érkezik, mint a Tiagra, ugyanazzal a szerszámmal ki- és beszerelhető. Én egyébként ezeknek a csapágyaknak a cseréjéhez a kulcs és a csapágy közé szoktam tenni egy erősebb ilyen fóliát vagy nejlont, azért, hogy a csapágynak az alumínium csészéjét ne csesszük tönkre, amikor ki, illetve beszereljük. Nyilván, hogyha valakinek valami nagyon precíziós Park Tool szerszáma van középrészhez, akkor ez nyilván nem szükséges. Nekem csak ez az egyszerű akkor szerszámom van, az arra idény munkára úgymond, amire nekem kell, arra tökéletes. Úgyhogy hasonlóak a csapágyak, majd meglátjuk, hogy ez hosszú távon hogy bírja. És ugye amit mondtam, amit említettem, hogy a láncvonala különböző ezeknek, ami annyit jelent, hogy a lánctányér kijjebb helyezkedik el a középcsapágyházhoz viszonyítva, mint ezen a Tiagrán. És ez azt eredményezi, hogy a váltókarnak a vázhoz viszonyítva kijjebb kell jönnie. Nos, a Tiagra 4700-asnak a váltója ezt nem tudja, illetve csak nagyon ilyen megmókolt, kókányolt módon a limitállító csavarokkal buzerálva lehet azt elérni, hogy esetleg a külső lánctányérra úgy feltegyük a láncot, hogy az nem súrol és minden egyéb ilyen anomáliától mentes. Úgyhogy a GRX-es rendszerhez egy kifejezetten ehhez a láncvonalhoz szánt
váltóra van szükség. Ezt majd meg fogom mutatni. Hála Istennek a Shimano-nak a weboldalán van egy nagyon jó, elég részletes és könnyen érthető kompatibilitási lista, ahol meg tudjátok nézni, hogy egy bizonyos rendszernek bizonyos komponensei milyen más rendszer más komponenseivel lehet párosítani, mivel kompatibilis. Ez azért fontos, mert nagyon széles a skála, ugye GRX-en belül is van már 3 vagy 4 kategória is, különböző fokozatszámokkal, ez ugye a 10-es fokozatszám, ami a Tiagra 4700-as is, és ez a GRX 400-as szett is. No de akkor még nézzük már meg azt, hogy milyen súlyban mozognak ezek. Ez általában szokott érdekességeket hozni, illetve mutat érdekességeket. Nos, lehet, hogy ti most ezt így nem fogjátok látni, de majd elmondom az eredményt. Nos, maga a kar és a zárókupak a Provil esetén 854 g, ha ráteszem a csapágyakat, akkor pedig 948 g a mért adat. A Tiagra 4700 esetén a kar és a zárókupak az 875 g, nyilván ebben van némi dzsuva, amit nem sikerült kimosnom, illetve a csapágyakkal együtt 962 g-ot nyom. Na és akkor haladjunk tovább, nyilván a következő komponens, amit meg fogok mutatni, az első váltó, ugye ez a 4700-as Tiagra első váltója. Ez egyébként egy Brazon verzió, ami annyit jelent, hogy nincsen rajta bilincs, hanem ez alapvetően a vázon elhelyezett fülre rögzülne fel. Most az én vázamon nincsen ilyen rögzítő fül, ezen van egy külön bilincs, és erre kerül rögzítésre. Vannak még a bilincses verziók, illetve régen létezett, nem tudom, hogy most létezik-e, ami a középcsapágy és a középcsapágy ház közé megy be egy lemez, azon van rögzítve az első váltó, és akkor az oda rögzül, ezt nem nagyon használják. Úgyhogy mindjárt kibontjuk az újat, tehát itt van ő, itt a Tiagra helyett a GRX 400-as, ami 2x10-es rendszerhez van, így néz ő ki. A Tiagra és a GRX váltó összehasonlításakor szembetűnő lehet, hogy a GRX az egy sokkal robosztusabb és sokkal kompaktabb kialakítású. Látható, hogy a Bovden felfogatás is máshogy került megoldásra. Ennek eléggé kacifántos a Bovden elvezetése, ugye alulról itt bejön, és akkor itt még körbe megy, és kapott egy ilyen műanyag kupakot, nem tudom mennyire látszik, amit a Bovden elvezetés végén gyakorlatilag ezen keresztül kell bújtatni a Bovdent, és úgy tudjuk gyakorlatilag itt fixálni a dolgot. Most nézzük meg akkor ennek is a súlyát, hasonlítsuk össze, hogyha már itt van mindkettő. Jó, nézem először a Tiagrát. A Tiagra 4700-as az 86 g-ot nyom, és most pedig nézzük a GRX 400-ast. A GRX 400-as az pedig 91 g-ot nyom. Magához a GRX 400-ashoz kaptunk a nejlonba két ilyen, illetve egy ilyen felragasztható fém valamit. Ez azért van, mert a hátulján van egy feszítő csavar, és ennek a vége, ez itt jön ki. És tulajdonképpen a váznak támaszkodik neki. És a váz védelme érdekében, ha mondjuk egy ilyen kicsit érzékenyebb vázunk van, vagy egyáltalán szeretnénk megúvni a festést és a vázat, akkor ezt érdemes felragasztani, és akkor ennek fog neki feküdni maga a váltó, illetve ez a csavar, ennek a csavarnak a vége. Jelen esetben az enyémen ugye van egy külön bilincs, amire fel fogjuk helyezni, és bízom benne, hogy ennek a bilincsnek fog neki ütközni, és ezt nem kell ezt felragasztani a vázra. És akkor már csak egy komolyabb komponens
van, amiről beszélni kell. Nyilván a láncról nem fogok beszélni, sima 10-es lánc, le van vaxolva, nagyjából ennyi. A GRX 400-as hátsó váltó, ami még jött ehhez a szethez, ami igazából nem lett volna indokolt a láncvonal ellenére sem, de úgy gondoltam, hogy ha már lúd legyen kövér, és ez igazából funkcionális újdonságot vagy funkcionális hozzáadott értéket is képvisel. Ezt majd meg fogom mutatni, hogy mi és hogyan. És akkor, ha kicsomagoljuk, ez is vatta új. Ó, még kaptunk hozzá egy kis Bovden részt is. Összehasonlítva a két váltót, ezen is látható, hogy ez egy lényegesen robosztusabb konstrukció, illetve a váltó kanál az, ami lényegesen hosszabb. Ez nyilván azért van, mert ez egy nagyobb áttételi arányt tud átfogni így, tehát hátul nagyobb kazettát tudunk felszerelni ennek örömére. Mivel ezek a gravelre szánt cuccok előrevetíthetően kicsit komolyabban igénybe lesznek véve, ebben a kanálnak a rugója is lényegesen erősebb, mint a Tiagraé. Bár ez a Tiagra már ugye jó pár éves, tehát lehet, hogy már kicsit azért gyengült benne a rugó, de érezhetően ez egy komolyabb láncfeszítést eredményez majd, illetve a mountain bike-os alkatrészekhez hasonlóan ez is megkapta az úgynevezett clutch mechanizmust, ami tulajdonképpen arra szolgál, hogy ezt a kart, hogyha bezárjuk, itt a váltókanál felső tengelyénél, felső rögzítési pontjánál, akkor ez meg fogja akadályozni azt, hogy a kanál az előre felé mozduljon el, ha rázósabb terepen megyünk, tehát megfeszített állapotban marad a lánc, és így nem fog tudni leugrani a lánc olyan könnyedén az első lánctányérról, nem fog lifegni a láncunk. De ha már itt vagyunk, akkor nézzük is meg, hogy mi is ez a clutch és hogyan működik. Ehhez nem kell más tennünk, csak ezt a 3 pici imbuszcsavart ki kell varázsolnunk onnan, úgyhogy ezt mindjárt meg is tesszük. Na és ha sikerült levarázsolni a felső sapkát, akkor elénk tárul ez a mechanizmus, ami tulajdonképpen egy kör alakban meghajlított lemez, ami körül a fémbetétes ilyen műanyag vagy gumi gyűrűk körül helyezkedik el. Ez tulajdonképpen a kanálnak a felső tengelye, aminek a mentén gyakorlatilag forog a kanál. És hogyha megnézitek, akkor itt van egy ilyen excenteres darab, ami, hogyha fogjuk és megfeszítjük a kart, akkor ez az excenter hatására ezt a lemez gyűrűt szorosabbra fogja tulajdonképpen, és nem engedi meg elmozdulni. Tehát így most nem tudom elmozdítani igazából a lemezgyűrűt. Nyilván, hogyha nagyon akarnám, akkor meg tudnám mozdítani. És van itt még egy pici csavar, amivel későbbiek folyamán tudjuk állítani igazából ezt az ellenállást, hogyha jól emlékszem, mindjárt megnézzük, de szerintem igen, ez is állítható. Igen, ez egy pici csavar, úgyhogy ha ez esetleg kopik, vagy nyúlik ez a lemez, amit nem hiszem, hogy lesz, csak inkább ez a belső része fog kopni, akkor ezen tudjuk állítani. Úgyhogy ez igazából így működik, ezt az excentert mozgatjuk, és ezt a gyűrűt feszítjük meg ezzel. Úgyhogy így működik ez a clutch mechanizmus. És most jönne az, hogy lemérem és összehasonlítom a régi hátsó váltót és az újat, valamint felszerelem a cuccokat a bringára, de itt jött közbe a technika ördöge, és sajnos volt egy nagyobb adatvesztésem, aminek folytán az ezzel kapcsolatos vágóképek, illetve több felvett anyag is eltűnt, illetve elpusztult, úgyhogy kénytelen vagyok így megcsinálni a videónak a végét,
hogy össze van szerelve gyakorlatilag az egész úgy, ahogy kell, be is van állítva, sőt, amióta elkezdtem felvenni a videót, egy hét el is telt, és azóta mentem is a bringával, volt szerencsém kipróbálni. Úgyhogy így elbábozva gondoltam, hogy egy kicsit összefoglalom, hogy is történt az összeszerelés. A hátsó váltóval az ég egyet a világon semmi nehézség nem volt, hip-hop fel lehet szerelni, teljesen egyszerű beállítani, tehát aki csinált már váltó beállítást, annak ez is menni fog. Én az első váltóval, megmondom őszintén, szívtam, de ez az én problémám igazából, én nem szeretek első váltót cserélni. Ezzel a párhuzamos beállítással, a tányérral való párhuzamos beállításával szokott nekem problémám adódni, úgyhogy emiatt kétszer kellett úgymond felraknom a váltót, de meg lehet oldani. Ami pozitívuma ennek az új első váltónak, hogy van az oldalán egy jelölés, amivel a megfelelő kábelfeszességet be lehet állítani a felső holdponton, és ez szerintem egy tök jó dolog. Ez tökre nagy segítség azoknak, akiknek nem olyan rutinosak vagy ezzel problémájuk van. A kábel elvezetése az egy kicsit érdekes számomra. Ez egy hogy mondjam, egy ilyen kompaktabb kialakítás, de mégis olyan úgy tűnik, mintha több hiba lehetőség lenne benne, mint a Tiagrába. Tiagra az nekem egy egyszerűbb kialakításnak tűnt. Ez egy sokkal kompaktabb, de ugyanakkor egy összetettebb kialakításnak tűnik. Úgyhogy összességében tök egyszerű volt összeszerelni. Ami érdekesség még a hajtókarral kapcsolatosan, ugye ez nem az igazi GRX, hanem ez a Proville-nek egy hasonló rendeltetésű, Gravelre tervezett hajtókara. Nos, ennek a láncvonala még egy picivel kijjebb van, mint a standard Shimano GRX-é. Ez azért fontos, mert itt a limitállító csavaroknál, a külső résznél figyelni kell, mondhatni majdnem teljesen tökig be kell csavarni, hogy ezzel a hajtással tudjon működni ez a GRX 400-as hajtókar. Nem teljesen tökig, de azért figyelni kell rá. Tehát ez nem probléma igazából, hanem ez egy ilyen tulajdonsága ennek a hajtókarnak. Ezen kívül igazából más extra dolog nincsen, ami a felszerelésével kapcsolatosan odafigyelést igényel. A megadott kompatibilitási tábla alapján tökéletesen működik a 4700-asnak az első és hátsó váltókarjával, úgyhogy ezzel se volt semmi gond. Na és akkor az első próbaút alkalmával mentem úgy, hogy a clutch ki volt kapcsolva, valamint mentem úgy is, hogy a clutch be volt kapcsolva. Nagyon kíváncsi voltam rá, hogy a clutchnak a bekapcsolása az milyen mértékben befolyásolja a váltásnak a sebességét és a minőségét. Azt kell, hogy mondjam, hogy érezhető egyébként a váltás sebességén, hogy valamivel lomhább, amikor a clutch be van kapcsolva, de a váltás minőségét egyáltalán nem befolyásolta nekem eddig. Megpróbáltam egy ilyen murvás dózer úton felmenni, és ott is közben váltogattam, nem volt igazából problémám vele, de érezhető volt a lejtmenetbe, hogy a lánc sokkal kevésbé lebegett be, és kevesebb volt a lánczaj, jobb volt a lánc feszessége, mint a Tiagrával, úgyhogy ebből a szempontból már pozitívnak értékelem ezt a cserét. Amire kíváncsi leszek, hogy ennek a Proville hajtásnak a csapágyai mennyire lesznek hosszú távúak, meddig fogja bírni, és amit még érdemes elmondani, hogy a Tiagrának, illetve a Shimanónak, illetve a Proville-nak más a felfogatása, magát a hajtókar felfogatási bordái más kialakításúak, a Shimanoé egy sokkal sűrűbb bordázatú, ez pedig egy ritkább bordázattal rendelkezik, de ettől függetlenül tök jól fel lehetett szerelni. Amit még én elcsesztem, és ezt bevallom, hogy elcsesztem, az a műanyag feszítő kupak, ami a nem hajtás oldalon kerül fel, és előfeszíti gyakorlatilag addig magát a hajtókart, amíg azt nem rögzíted a tengelyre. Azt én sikeresen eltörtem,
de ezt követően megragasztottam és tökéletesen működik, úgyhogy ezzel sincsen probléma, illetve azt lehet utólagosan akár az AliExpressről is rendelni. Úgyhogy ja, megtörtént a GRX-esítése ilyen budget verzióban a PlanetX-nek. Úgy gondolom, hogy erre az évre le is tudtam a fejlesztéseket a bringán. Lehet, hogy még egy-két elektronikai dolog lesz, de erről majd úgy is fogok videót gyártani. Úgyhogy jelenleg a Tubeless és a GRX hajtásváltás csere az megtörtént. A Tubeless-szel egyébként meglepően jók a tapasztalataim. Erre már most azt mondom, hogy bánom, hogy nem hamarabb léptem meg. Úgyhogy ja, ez a kis videó ennyi volt. Remélem, hogy találtatok benne valami hasznosat, és hogyha még nem tettétek meg, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!